Na hát sziasztok, itt vagyunk újra a Dragon Age 2 végigjátszásánál. Ja, hát azért kezdtük el ezt előbb, mert sajnos a Dragon Age együtt nem megy Windows 10. Hiába szeretném, nem tudom ráerőltetni. Mindig kilép, kidob a harcrendszereseiket, elég ideg, bajos. Azon igen, nem tudom a Windows 10 se javítani. To bully your way through won't get you into Kirkwall any faster. But you do intend to let us in? We have enough poor of our own in the free marches. We don't need you refugees piling up here like a midden's heap. I heard someone call this fortress the Gallows. Is it a prison? Used to be. Back in the Imperial days. They kept slaves here until the rebellion. Now the Templars run it and use it to lock up their mages. Guess not much has changed. Are mages imprisoned here? Well, no more than anywhere else. It's a circle of magi now. Magic is to serve man, not rule him. And mages are better locked up where they don't hurt him. Why aren't we being allowed into the city? If it were up to me, I'd bar the gates and let you find somewhere else to beg. But it's not. Some of you lot might have legitimate business in the city. So Knight Commander Meredith wants us to sort you all out. Most of you are getting right back on your ships, though. That's a Templar title. Why would a city guardsman answer to the Templars? We don't answer to her, but she's the power in Kirkwall. Don't know what would happen if the Viscount went against something she wanted, but he's sure never taken that chance. There must be someone in charge I can speak with. Yes, always the same story. You want in, talk to Captain Ewald. I'm just here to keep you refuse from climbing the walls. Valami nagyon halk egyébként a játék. Pedig kokszom van ez a vicc. Akkor lehet, hogy ez stereo nincs lekapcsolva? Mindegy, most addig nem is lépnek életbe, hogy újra nem indítom. Was Wesley based out of the loading chantry? I don't remember ever seeing him there. He served elsewhere. He was coming to find me at Ostagar. Were you familiar with every Templar in Lothering? How else was I supposed to know when to run and hide? Mindig kihagy itt minden, hát lezárták. Gondolom azért is. We need to find your uncle. With any luck, he's received my letter. I've already told you, I can't give you any more for them. But that was everything we have. It's all we brought with us. And I feel for you, Sarah, but it's the best I can do. If they just let us into the city, I could get 3 times that price. Myron? Your business is done. But... Now then, what can I do for you, Sarah? I didn't think there'd be any stores here in the fortress. There are many merchants who come here right now who can't afford the bribes to enter the city. So the Templars suggested having someone set up shop, temporarily. And I am the lucky man. You mean you paid your own bribes to be here? If they allowed everyone to set up shop, this place would turn into a bazaar. Sadly, there's only so much I can do for those Fereldans. Poor sods. I'm sure you're very broken up over it. I meant you. Folks like yourself. She didn't seem very happy with the deal you made. What am I supposed to do? Buy every piece of furniture these people dragged with them? I'm sure they'd rather not sell what little they have left.
My point is that I'm running a business, not a charitable order. I'm sorry. I imagine the profits help with the guilt. I don't need anything. As you wish, Sirrah. Let us through, you flaming blighter. We're not staying in this pit. Then get back on your ship and leave. Kirkwall has no more room for refugees. The ship's already gone. We've paid good coin to get here. You and half of Ferelden. There's nothing I can do. The city is full. One of the guards said you were letting in people who have business in the city. That's right. We've seen you let lots of people through. Citizens and merchants that make it worth our while. I'll assume that you don't have any more coin than these gentlemen. We've been letting you Fereldans in for months. You're too late. There's no more room. But we have family here. Doesn't that mean anything? I've heard claims like that 1,000 times already, trust me. We'll find some ships to take you all back to Ferelden, eventually. Until then, you stay here. Our uncle is Gamlin Amal. We know we're coming. Surely someone could find him. Gamlin? I know that name. He's a nobleman here in the city. Our family has an estate. A nobleman? The only Gamlin I know is a weasel who couldn't rub two coppers together. He comes back, I'll bring you to him. But I don't have time to... What? You're gonna let them through? I didn't say anything about it. We've been here for 4 days. They just got here. That's it. We're carving our way out of here. Men? Ujjaj. Tök jó, hogy magától átvált. Így után. Captain, are you all right? I am, no thanks to you. Where is everyone? Go find them. I want this kept under control. You have my thanks. Look, I can't get you into the city. It's not my decision. But I'll find your uncle and bring him here. It's been 3 days. This waiting has to end. I'm sure it won't be much longer. Gamlin must still be looking for us. And if he's not... Wait, I think someone's coming. Leandra. Damn girl, the years haven't been kind to you. Gamlin. Let me say up front, I wasn't expecting this. The blight, your husband, dead. I'd figured you'd pretty much be Ferelden for life. Oh, Gamlin. We came too late. That poor Carver didn't make it. Drastic guide. Oh, make her save me. Leandra, don't drop this on me here. I don't even know if I can help you get in. I'm more concerned about Mother. Can you get her in at least? No. We stay together. I was hoping to grease some palms, but the Knight Commander's been cracking down. We're gonna need more grease. But what about the estate? Surely Father left something when he died. Right, about the estate. It's, gone. To settle a debt. I've been meaning to write you. Then there's no hope. Not quite. I know some people who might help. If
you're not too delicate about the company you keep. Mother said our family was wealthy. You really can't help us. I am delighted helping. I've got 2 offers of work from people who've got the coin to open those gates. I still can't believe you sold the estate. Gammon, how could you? Well, I didn't expect your blasted family to show up on my doorstep. I've got a nice place in Lowtown. You'll see, it'll all work out. Do we need to stay in Kirkwall? Let's go to another city. This was my home. I can't believe they won't let me come back. Every city on the coast's been hip deep in Ferelden since the Blight. You could try your luck further inland, I suppose, but it won't be easy. No, we're not putting Mother through that. We'll find a way. We don't have any choice, do we? I need to get my family into Kirkwall. I talked to my contacts, and I found some people who might be willing to pay your way into the city. The catch is, you and your sister have to work off the debt for a year. A year? It's the best I could do. Trust me when I say a bunch of refugees won't get a better option anywhere else. So you're selling us into indentured servitude? That's your idea? Think of it as having a job waiting for you in your new home. Wonderful. I managed to convince my contacts to come to the gallows to meet you personally. Mirren heads up the mercenary company, the Red Iron. They're looking for recruits. Fenrir, I guess you might call her a smuggler. Either one of them can help you. All you need to do is find them in the courtyard and convince them you're worth the trouble. What do you think about this, Bethany? We've come this far. I don't care who we work for, as long as it means we don't have to go back. What kind of man is this Mirren? He's a hired sword. What do you expect him to be like? I wouldn't bring him home for dinner or anything, but he's got a decent reputation. I wouldn't have asked him if I thought he'd cross you. How dangerous is this smuggler's work? Well, it won't be pretty working for her. She's a pretty small fish compared to some of the other thieves' guilds around here. But she's tough, she's fair, and she never deals in slaves or flesh. Let's find them and see what they have to say. Oh, Gammon, I don't know about this. It's a lot of coin, Leandra. Don't go expecting our name to carry the kind of weight it used to. And what of me? I will not allow others to incur debts on my behalf. Can't see that it makes a difference. You look like a lady who can pull her own weight. Then you'll come with us. I have no real option. Thank you. Na hát akkor menjünk tovább. Most már elvileg mehetünk ide-oda, amoda. Bitófa. Kirkwall bitófa. Gyötörő rabszolgák szorrai díszítik a bitófa udvarát, rettetes emlékeztetőként Kirkwall történelmére. Másfél ezer esztendeje Kirkwall volt, Tevinter impérium legnagyobb bányája, táplálva a birodalmi országút építését. Az impérium éhsége egyre nagyobb rabszolgalégiókat kényszerített a bányában való dolgozásra. Mivel a birodalom étkezési fázisa befejeződött, Kirkwall természetesen átcsúszott egy másik szerepbe. A rabszolgakereskedelem középpontjával vált, minek a bitófa a szíve. A szobrok nem a rabszolgák tűrésének emelt emlékművek. Minden négyzetcentiméterre és szöglete a magiszterek hajlamilag lett szentelve a jövevények lelkének megtörésére. Szinte minden nap volt kivégzés, amikor óránként, és az egész udvarterületén állandóan felakasztott testek lógtak. Az új dokkok felől vászoló rabszolgák láthatták, mi vár majd rájuk. Mikor a mi úrnőnk az impérium ellen irányította a seregeit, Kirkwall rabszolgái fellázadtak és megszerezték maguknak a várost. A Vitolfa üresen állt 200 évig, soha nem jutották meg újra, első mennyei Justini hatalma alatt. A Vitolfa szerepe ismét megváltozott a városban, amikor az elhagyatott börtön helyet kapott Kirkwall körében. Még azt képzeld, hogy 2011-es azért nem olyan rossz, hát limitáltak, hogy meddig lehet ellátni, meg ilyenek, tehát vannak határok, de úgy azért nem néz ki olyan rosszul, tehát főleg, hogyha mondjuk a Witcher 2-höz hasonlítom, ami szintén jól nézett ki, de ott is ugyanúgy ilyen határolt körök voltak, tehát... Na most itt az a kérdés, hogy most merre? Erre is, arra is. Térkép szerint. Még itt Kirkwall nagyon hasonlít a
Dishonored 1-2 városára. Stílus, minden. A design. Ez az arany és piros olyan hatás. A design elemek, minden. Minden, szinte minden. Na most mi van? Mirren. So you're Hawk, the nephew. Your uncle talked up a storm about you. He better not be blowing more smoke out his arse. I'd like to know more about you first. Right. You're not a marcher like your uncle. The Red Iron is well known in these parts. We pick who we work for and keep our noses clean. But anyone screws with us, we mess them up. Makes sense. Makes sense. I never pictured myself as the mercenary type. Getting us into the city will take a lot of coin. Did I mention the Red Iron gets paid pretty well? Not to mention your uncle said your sister's a mage. We're willing to pay for that. Apparently Uncle Gamlen likes to talk. You stick with us. You'll be safe. For the year, at least. My uncle doesn't seem the sort to hang out with mercenaries. He doesn't. Gamlen cheated one of my men at a wallop match. You turn out, we'll call it even. I'm ready to prove myself. Noble bastard named Friedrich is here in the gallows. Gave us bad info. Almost killed my men. Now he's hiding out here, waiting for a ship. He sees us coming, he'll run for shore. But he doesn't know you. Go kill him and his men. We'll make sure no one asks why. Na, csak azért nézzük meg a másikat is. Gondolom, itt most választani kell, hogy milyen megoldással megyünk be. Are you a Fenrir? You must be Gamlen's nephew. Interesting. I don't know what he told you about us, but he certainly told us a great deal about you. He didn't say anything about me, did he? Enough to pique our interest, provided you can justify your uncle's confidence. I'd like to know more about what we'd be doing for you. I can be honest. We don't compete with the Thieves Guild, but we keep our fingers in a lot of pots. That said, we're not killers or slavers. Anything short of that, however, is fair game. Do what you want, but this sounds fishy to me. We can't afford to be choosy. I hear getting us into the city isn't cheap. If you're as good as your uncle claims, we're hoping you'll be worth it. After all, it's not every day we're offered an apostate's services. Does everyone know about us? If the circle hasn't descended upon you, my guess is no. The Templars in Kirkwall like to think they have all mages properly leashed, but when has that ever been true? We can keep them from taking notice while you're with us. Wouldn't be the first time. How did you get to be one of my uncle's contacts? Is that what he calls me? He owes us after that last big idea. If you turn out, though, we'll consider things even. Tell me what you need done. There's a merchant named Kirkwall, friend of the Templars, so they let him set up his little shop here in the gallows. We supplied him in return for a piece of the take, but now he won't pay up. We can't go near him without him screaming for the guard, but you can. Get our money from him and you're in. Ez jó kérdés. Inkább akkor ez lehet, gondolom, a kedvesebb módszer. Van nem biztos. Greetings once again, Sarah. Have you come to trade? I believe you owe your business partners something. Oh, I see. Should I go tell the guards? Not just yet. I want to hear this. So, Ethenril sent you to collect, did she? Too cowardly to do it herself. Care to step in here? Only because this toad deserves it. You have a choice. Pay, or I beat it out of you and your men. Hey! Stay back. Just take what's in the chest. Take it all.
Now I'm getting out of here. Let those guards find someone else to buy Dogland junk. Na, ez így jól jött ki. Elején kapott egy plusz 10-es kedveltséget felén. Kívül megoldottuk a dolgot is. Here you go, as requested. Will you look at that? Tell your uncle we'll make the arrangements. Welcome aboard. Any luck? Yes, they've agreed to help us. I'll speak to Athenril and see when the bribes can be made. Wait here. Then we made it. The voyage is over. The blight may still spread, but for now, we have a new home. If only Carver were here with us. And Wesley. Let's just see what happens. We have a long year ahead of us. Thus began the champion's first year in Kirkwall. Word arrived from across the sea that the hero of Ferelden had defeated the Blight. Az első rész vége. But Lothering was destroyed. Kirkwall was the champion's home now. So he remained, paying off his debt, made a name for himself in the underworld. It was a busy year in the city. That's when the Crenari landed. A great storm had caught their ship and left hundreds of warriors stranded in the city, waiting to return home. That's also when the trouble began with the mages. The Templars had become very powerful under Knight Commander Meredith. But, most importantly, that's when I first met the champion. Itt az arra jó sok átvezető van. Később is, de van egy pár, de van több. No. Andraste's tits, human. You know how many people want to hire onto this expedition? But we heard you're going into the deep roads. Surely you'll need all the help you can... No. You're too late. Already done. This is a sort of venture that can make a man for life. I'm not about to take any chances hiring random humans. We've fought and killed Darkspawn. How many of your hired men can say the same? Get in line, human. Half of Kirkwall wants to be my best friend right now. You're looking for a quick way out of the slums, right? You and every other Ferelden in this dump. Find another meal ticket. What are we supposed to do now? We've got nothing to stop the next person who tries to sell us out. This expedition was our last chance. We've made a name for ourselves this last year. We'll find something. We have to. We need coin, status, something we can hide behind. As long as we're just refugees, we're no one. Maybe Gamlen knows someone who can talk to Bartram for us. He always seems to know what's going on. We might as well ask. Otherwise, I don't know what we'll do. Hey! I knew a guy once who could take every coin out of your pockets just by smiling at you. But you don't have the style to work Hightown, let alone the Merchants Guild. Might want to find yourself a new line of work. Off you go. How do you do? Varric Tetris, at your service. I
I apologize for Bartrand. He wouldn't know an opportunity if it hit him square in the jaw. But you would? I would. What my brother doesn't realize is that we need someone like you. He would never admit it either. He's too proud. I, however, am quite practical. You're part of Bartrand's venture. That's right. The deep roads wouldn't normally be my thing, but I can't allow the head of our family to go down there alone. So as you might imagine, I have more than a passing interest in this expedition's success. What makes you so certain we can help? You know nothing about us. Oh, on the contrary. You've made quite the name for yourself over the last year. The coterie has been squeezing smugglers out left and right, and the only group to survive owes it all to you two. The name Hawk is on many lips these days. Not bad for a Ferelden fresh off the boat. You must have heard of my sister as well, then. Only a little. She's certainly welcome to come, but I'll leave that up to you. Frankly, I'd rather you take the credit. Madam, your secrets are safe with me. Find out what he's offering. We need a way into this expedition. There must be some way to persuade your brother to hire us on. We don't need another hireling. We need a partner. The truth is, Bartrand's been tearing his beard out trying to fund this on his own, but he can't do it. Invest in the expedition. 50 sovereigns and he can't refuse. Not with me there to vouch for you. Your brother doesn't seem like the sort who's willing to split profits. My brother is many things, but he is not stupid. Far better to share the profits than be trapped in a tide with 1,000 darkspawn between you and the exit. Trust me, he'll come around. Why would you stick your neck out for a complete stranger? I'd rather take a chance on someone with your reputation than head into the deep roads unprepared. And besides, we'd be your partners. I'm willing to give a little trust if you are. It sounds interesting, but if I had any gold, I wouldn't need this job. You need to think big. There's only a brief window after a blight when the deep roads won't be crawling with darkspawn. The treasure you find down there could set you and your family up for life. It won't be easy, but it's a chance. I think we have to take it. Better to work our way into this expedition than sit around waiting to be thrown in the gallows. We work together, you and I, and before you know it, you'll have all the capital you need. What do you say? There might be nothing down there except darkspawn and rubble. How can you be sure we'll make a profit? Well, Bartrand isn't grasping at strings. He's operating on some good information. Some of the deep roads are so old, even the dwarves have forgotten them. We just need to get down there. Then Bartrand will lead the way. You and I will be there to handle problems. What makes you so certain you'll be useful to me? I know everyone in this city worth knowing. I can help you find the jobs you need, and if you don't need me for that, there's always Bianca. You named your crossbow. And why not? She's a beauty. Isn't that right, sweetheart? Let's go. What's to stop you from taking my investment and running? You'll be traveling with the expedition, and I'll be at your side. If I cross you, you'll be the first one to know, and I'll be the last. You're asking me to take a lot on faith. You're asking for a guarantee? I don't know that I can give you one. Look, I know the Templars have been asking questions. How terrible would it be to get out of the city for a while? If this works out, you'll be wealthy enough that the Order won't be able to touch you. You need the coin, and I need your help. We need each other. I can't make it sound better than that. You have a deal. Perfect. Kirkwall's crawling with work. You set aside some coin from every job, and you'll have the money in no time. Maybe Aveline can find us some work. She's got a position with the city guard now. We should talk privately when you get the chance. In the Hanged Man, maybe. I'll be there when I'm not with you. Now, let's go see what trouble we can stir up. Hightown, where the rich go to piss their money away. Good. Van egy fájküldi. This really is Codex. Bethany Hawk.
Csak azt mondom, más lesz itt Kirkwallban, nem kell menekülnünk, hazaérkeztünk. Igaz, kóbor májusként nőtt fel, de ez nem rontotta meg Bethany hitét és derűs természetét, noha ezáltal még színesebbnek látja a világot. Bethany mindennél jobban szeretné, a normális lehetne, nehézségnek élte meg, amiért a családja a körön kívül nevelte, de miért menekülniük, rejtőzködniük és állandó félelemmel kellett élniük. Noha ez soha nem vallotta volna be az édesanyjának, mindent feláldozott volna, hogy védje őt. Bethany néha azon tűnött, hogy jobb lett volna a körben felnőnie. Ott legalább hozzá hasonló mágusokkal lehetett volna, szolgálta volna a teremtő akaratát, és nem szegült volna ellen a vallási tanításoknak. Mindenek előtt a családjához volt hűséges, utálta a kétségeit, boldogan elfogadta volna a képességét. Ha ezzel biztonságban tudhatta volna őket, folyton komolytalan versengésben állt testvérrel, Carverrel, és milyen tisztelte a kockát. Bartrand Tetras. Fél Kirkwall akar most a barátom lenni. A nemes Tetras ház történelme orza már, a törpe birodalom megalapításai vezethető vissza. Az emlékezés háromszor örökítette meg a Tetras ház gyermekeit a formázóság hivatalában. Ők tartották nyilván az emlékek és gólemek jegyzőgét, de nem sokáig. Andrén Áidikán király uralkodásának második évben Lord Andvar Tetrast bűnösnek találták abban, hogy szándékosan manipulálta a megmérettetést, hogy az ő házának kedvezzen. A törpöknél van ilyen versenyzés, ha jól emlékszem, a családoknak. Részben a kereskedésére, a hatalomére, a pénzszerzésére ott lent. Ez sértés volt az ősökre nézve, ezért őt és az egész házat is felszínre száműzték. Andvar 5 évvel később meghalt maga után, hagyva Lady Ilzát, a 10 éves Bartrand és a 2 éves Warwickot. Száműzete és élete és a felszínen és az elvesztett férj így együtt sok volt Lady Ilzának, aki inni kezdetesi fiatal Bartrand vette át a Tetras ház vezetését. Amikor 15 éves lett, Bartrand megduplázta a családja vagyonát. A Tetras ház szégyenet tüzelte a becsvágyát, és a hajdani nevesi cím és az ősi vagyon helyet biztosított neki kereskedőként a kereskedőkamara elitjében. Mindezt arra használta, hogy szövetségeket építsen ki az üzletekbe, fektessen, vagy később tagja lehessen az orzamári gyülekezetnek. Amikor Lady Ilza meghalt, Bartrandot, a Tetras családot még befolyásosabbá tette a kamarában, de a gazdaság és a hatalom nem elégították ki vágyait. Szövetkezni kezdett a vagyonosabb feltörekvő családokkal, különböző bankügyletekbe és kereskedő cégekbe fektetett. A kamaratagjai azt tudták, semmi sem elég Bartrandnak, még az orzalmai Tetras házbirtokának teljes másának felállítása a lábafolyóval együtt Kirkwallban sem elégítette ki. Carver mágiával körülön nőtt fel, ám nem igazán tudta megérteni, milyen gondoskodott a családjáról, de néha úgy érezte, hogy ő a legosogabb ember a szobában. Carver megcsömörött Loderingben az adottsággal született nővére Bethany, és sokkal ügyesebb mindig középmaga lévő testvére a kocka között. Carver épp annyira morgolódik a sorsa miatt, mint amennyire feláldozza magát, megvédje szeretteit. Egyszer sem gondolkozott azon, hogy feláldozná magát, hogy megmentse az anyját az évpattyek elől valamenekülés közben. És ha bár Carver mindig küzdött, hogy megtalálja saját útját, örömöt lehet a tudatban, hogy a halálnak célja volt. Ferelden hőse Bryce Cousland Highway terjének fiatalabb fia volt, amikor Randon Howe fegyveres erőkkel támadta be a Cousland kastélyt és megírta a Cousland család nagyját, a hős biztonságos elmenekült Duncan szürkekamarás parancsnokkal, aki ezután bevette a rendbe. A hős megküzdött a vezérdémonnal, megölte és túlélte, hogy elmondhassa, a vezérdémon bukásával az évpattyák sorai megtörtek és a hordákat könnyen szétszórhatták. A veszedelem elmúltával Ferelden hőse kamarás parancsnoki rangot kapott, és a rend újjászervezésébe kezdett Fereldenben. Ugye hát ez gyakorlatilag az első résznek a leírásra, és nagyon érdekes, hogy én is azt hiszem pont ezt a eredetet választottam annó. Flemett. Morgan anyja megmentette a szürkekamarások hírmondóit Isáltornyában, de hogy kicsoda, micsoda valójában örök rejtély marad. Igen, így hát ővel találkoztunk az első részben, és ezt még láthatjátok a végigjátszásban. Warwick Tetras. Tudom, ebben a városban mindenki haszonleső. Warwick 3 évvel azután született, hogy az apját száműzték Orzamából a kereskedő kamara világával. Az ősök sosem tévedtek és feledhetetlenek, hősök voltak a hihetetlen történetekben. Egy magasrangú Kálna hölgy és egy egyszerű származású feltörekvő fiú. Együttléte sokkal sarkalatosabb, mint a király uralkodása. Miatt Bartrand vitte az üzletet, és a Tetras ház egyre magasabbra vitte a társadalmi ranglétrán, Warwick utána nézett a családnak és az alkalmazottaiaknak. Az anyja, Lady Ilza rettenetesen szenvedett és szégyenkezett számvezetésük miatt, ezért az ivásban és a dohányzásban keresett igaz. Megesett, hogy a fiatalabb fia próbálta megfékezni a rosszabb részeges tombolásait, visszatartani a nyilvános botránytól és megóvni akkor, amikor túlzásokba esett. Noha mindig is híres volt a kereskedő kamarában a történeteiről, Warwick nagyon ritkán beszél magáról vagy a családjáról. Legtöbben ismerik Kirkwallban, mindenki meghívta egyszer egy arra, hogy a regényéről hallhassanak, nem pedig a családi történeteiről. Egy nagy szájú egyén, ezt elmondhatjuk, azt hiszem. Ja, ezeket már tudjuk. Ogár.
Szürke kamarások tanulni óvatosságra figyelmeztetnek az ogárok lemészárlásokkal, ugyanis az ogár nem kapott biztosan komoly fejet a fejére vagy a szívébe, előfordulhat, hogy csak tétlenül fekszik, és percek alatt teljesen összeszedi magát, regenerálódik. Összedelmek idején a legtöbb szürke kamarás az évpatya kamuvá égetését javasolja, főleg a halott ogárokkal van dolgunk. Igen, vele ugye találkoztunk. Egy őszinte válasz, egy kóbor mágust illetően a mágus, ki nem fogadja el a költelenításait, és ki nem követi szívével Andrászt a szavait, egy kóbor mágus, s veszélyt jelent mindannyiunkra. Az áldott káptalan vezetése nélkül a mágus botormódon a sötét művészet a vérmága gyakorlásába kezd, vagy démonidézésbe elképpen ártalmas hatás alá kerül. A mágus elméje nyitott kapuvá válik az enyészet szellemei számára megfelelő instrukciók nélkül, ez a kapu nyitott marad, s védtelen. Ha a démon átjön ezen a kapun és megszállja a mágus, akkor förtelen jön létre. Förtelenek csak az őrültséget ismerik, nem észszerűen viselkednek, és nem észárolnak embert, nőt s gyermeket gondolkodás nélkül. Teljes városok ezrek áldozatául emelt teremtményeknek, ezrek haltak meg a kezeik által. A káptalan és a templiárisok kötelessége biztosítani, hogy ez ne történhessen meg. Ha ismernék jobb módot a mágia kezelésére, azonnal megragadnám a lehetőséget. Én azt mondja, hagyhatnánk, hogy a mágusok vigyázzanak magukra. A válaszom, ez nem megoldás. Nézzék csak a Tevinter impériumot. A magisztereik nem ismerik az önuralmat. A káptalanokról gyerten nélkül a magiszterek visszaélnek a hatalmukkal. Eltiporják azokat, akik nem használnak mágiát, és szolgálatra kényszerítik őket. Százával leölt rabszolgák táplálják a magiszterek hatalom utáni ínségét. A mágia használók sem egyformák természetesen, sem mint mágus, sem mint ember. Létezik egy spektrum. Az egyik végén a nagyon erősek állnak, a másokon azok, akikben alig pislákol a fény. A birodalom csak az erősekkel törődött, és azokkal, akik nem bírták ezzel felvenni a versenyt, a farkasokkal és azokat, akik nem bírták felvenni ezzel a versenyt, a farkasok elévetették. Képzelje el, hogy gyermekei egy olyan világban nőnek fel, ha egy mágus arra kérjen, hogy adja oda neki a lányát, azt sem tud, amik a terveivel nem tud ellenállni neki, és a lánya sem. A templiárisaink és a kör nélkül az átlagember nem tudna védekezni a mágiával szemben. Meg kell tagadnunk a szabadságot a mágusoktól a közjó érdekében, bárcsak lenne másik út. Elmondom a taloncoknak, a hitük próbáljon, hogy ez a teremtő akarata. Sokan megértik, mit teszünk, és hogy ez az ő javukat szolgálja. Kotéria. Kirkwall az emberi mohóság és szenvedés szilárd alapra épült, és az alvilágban minden és mindenki eladható, mindenki támadható. Számtalan birodalmi bűnös él a városban, néhányan közülük már azóta, amidőn az impériumi Kirkwallt a rabszolgakereskedelem központjaként használta. Szövetkezések, kémkedés, manipulálás, árulás, nyitott hadszíntér az összes köztér a hatalomért való küzdelemben. Kotéria tolvajok szövetsége, mely már lassan egy évszázad áll fenn, de a legutóbbi időkig soha nem játszott fontos szerepet az alvilágban. Nagyjából 20 évvel ezelőtt a helyi bűnözők legerősebb birodalomban egy ősi egyesületbe tömörültek, amit a Szabratan néven ismertek, de a vezetőjét belső körökből elárulták, s a nyugtalanság alatt a Kotéria sikeresen elhapolt előlük a vezetést. Attól az időktől kezdve belemélyeztették karmaikat, Kirkwall minden szintjébe beleérte a városi őrséget, a törpekereskedő kamarát, és néhányat a legbefolyásosabb polgárok közül a városban. Biztosan ki lehet jelenteni a Kotéria mindentől tágogabb egy szeretet, és nagyon kevesek menekülnek meg a Kirkwallban az értesítéseik elől. Többség semmivel Ferelden a korkari vadonnál véget ér, azon túl nincs semmi sem, a rengeteg hatalmas fák állnak, mocsarak és veszélyes szőnyegek vidéke. Mi mást kellene még mondanunk korkari vadonról? Hát ugye ezt még olvastuk az első részben is egyébként. Kirkwall városa. Kirkwall néhai Tevinter impérium peremén terült el, és közel 1 millió rabszolgának adott otthont. Szép. Akár az elfek földjéről rabolták őket, akár a tengeren túlról hozták őket hajóval, minden rabszolga a birodalom oltatlan szomját csillapította. Keményen dolgoztak a kőfejtőkben, az öntödékben, így terve meg a követ és acélt az impérium számára. A város komplikált múltját nem könnyű elfelejteni, a történelem számos emlékjelet hagyott a kőváros minden szegletében. Az öböl felé közeledő hajót most is a város névadója köszönti egy impozáns fekete fal. Már mérföldekről látható a sziklavodálva esték, és a gyarló őrzők panteonja díszíti a régi istenek előtt tisztelgésre. Évek múltán a káptalan sokat eltölt ezekből a világi őrzőkből, sokkal több évvel kell ahhoz, hogy az összest eltüntessék. Ezen felül egy csatornát füstek a sziklába, mely a város belsőbe engedi a hajókat. A csatornát két masszív bronz szobor határolja Kirkwall ikrei. A szobroknak gyakorlati rendeltetése is van. Kirkwall az ébredő tenger legkeskenyebb részén terül, így hatalmas láncokat lehetett kihúzni a szobrok és a világított valami közé, elzárva ezzel az egyetlen hajózásra alkalmas szakaszt. A tengeri forgalom irányítása mindig is a város gyakran változó vezetőjének kezében volt, hogyan hozzájuk került az adókba befolyó busás jövedelem is. Kirkwall bitófa. A gyötrődő rabszolgák szobrai díszítik a bitófa udvarát, rettenetes emlékeztetőként Kirkwall történelmére. Másfél ezer esztendeje Kirkwall volt Tevinter impérium legnagyobb bányáját, táplálva a birodalmi országút építését. Az impérium égsége egyre nagyobb rabszolga légiókat kényszerített a bányában való dolgozásra, midőn a birodalmi építkezési fázisa befejeződött,
Kirkwall természetesen átcsúszott egy másik szerepbe. A rabszolgakereskedelem középpontjával vált meg a bitófa a szíve. A szoborok nem a rabszolgák tűrésének emelt emlékművek. Minden négyzetcentiméterre a szögletes magiszterek hajlamának lett szentelve, a jövevények lelkének megtörésére. Szinte minden napot kivégzés, amikor óránként, és az egész udvar területén állandóan felakasztott testek lógtak. Az új dolgok felől vánszoruló rabszolgák látották, mi vár rájuk. Mikor a mi úrnőnk az impériál irányította a seregeit, Kirkwall rabszolgái felazottak és megszerezték magunknak a várost. A bitófa üresen állt 200 évig, soha nem nyitották meg újra, első mennyei Justinian hatalma alatt. A bitófa szerepe is megváltozott a városban, mikor az elhagyott börtön helyet kapott Kirkwall körében, ezt már mondjuk olvastam. Nem tudom miért jelezte annak, mint hogyha nem láttuk volna eddig, de se baj. Itt vannak a kiegek, amiket ugye annó megszereztem. Elméletileg. Igen, ezért előre odaadják, meg a mellékküldik nagy része is itt van, azt hiszem. Egyébként. Ugye megvettem a DLC-ket gyakorlatilag a játékhoz, és azért vannak itt. No! Szintlépés van, de akkor előtte fölvesszük. Szintlépés, tulajdonságok. Szerintem ilyességhez tudunk a dörzsöltséghez, illetve... Hát, jó lesz ez így, most ezekbe menjünk előre. Mindig nem tudok ezekhez hozzárakni. Ez mondjuk tudnék. Ez mi? Végigjátszás pontosan. Hát ez jó, támadás plusz 20%, kritikus támadás 10%. Támadási sebesség, mondjuk ez sem rossz. Hát inkább ezt tolom be. Nem baj, gyorsabban támadunk. Akkor neked egyértelműen ezt, még egy kis mágiát. És neked, hát egy élmarakot kéne még benyomni. De viszont be tudom a regenerációt erősíteni, úgyhogy inkább azt toljuk. Neked egy kis egészség, kis életerő, kis erő. Mondjuk te is íjászkodsz, de neked viszont vannak olyanok, ami nekem nincs, úgyhogy ezt még nem lehet. Szükséges varig rivalizálása, varig barátsága, hát igen, ezek még nincsenek meg. Akkor egyelőre ezeket hagyjuk. Ez mi? Flaska, csirkefogóval vetve. Aktivált képesség, ez is aktivált. Nem tudom. Neked a pontosság lesz. Kiegészítjük egymást, és akkor elvileg kell még egy emberke. Az pedig közalcos lesz. Kódex frissítve megint. Hol lett frissítve? Na. Nézzük a dolgokat. Érvényesítő penge. Ó, az nem rossz. Felállítőr. De egyelőre maradunk az I-nál, ennél biztos, hogy maradunk a Biancánál. Ez szinte biztos. Nyírfa belső. 10, kicsivel gyengébb. Érvényesítő penge, ez jobb, mint a felállítőr. Aha. Vadásznyúzó is. Megkísért így, 16 fizikai. Hát. De miért nem tudom beállítani, hogy válthassak a kettő között, azt még nem értem. Mindegy. Na, erre menjünk. Menjünk erre először, honnan jöttünk. Expedíció Bérend. Bartrand. Where did you get off to? And what are you planning? Bartrand, so suspicious. I have in fact brought us our future partner. What? Partner? You stupid nug-humping bird farmer. Why did you go promising something like that? Because if we don't get this expedition moving, brother, then we won't have any profits to argue about, will we? Maybe you have a point. So we're partners? That depends. You got the coin we need?
Igen. Are we talking a full share here or what? If you have the coin, sure. You'll get a full share. That seems like a lot for an expedition. We're going lower into the deep roads than anyone's ever dared. Who knows what we'll find down there? Well, that means food and equipment and hirelings. None of that comes bloody cheap. I will get the coin, I promise. And how about you tell me when that happens? Until then, you're not much of a partner. Relax, Bartrand. Have I ever let you down? You don't want me to answer that. Jó, van, mindjárt jövünk akkor. Elégünk azért erre, arra. Bodan árulj. Itt el is tudom adni? Akkor ezeket eladjuk szépen. Ezt is. Most hát nincs annyi pénzem, hogy még jobb dolgot vegyek. Egyelőre ennyi. Na, és akkor mi az, hogy minden kacat eladása? Ja, az ilyen szemét cuccok. Csak jó. Bíra, vervért. Ezt nem is néztem meg az egyebeket. Gyengébb. Ez miért nem húzhatja fel? Ja igen, mert ez rám van megkötve. Jó, hát akkor ezt meg gondolom el tudom adni. Ha hozzám van kötve. Nem? De. Oké, mindig mondjuk semmi pénzünk nincs, de mindegy. Majd lesz. Bűvölő berendezés. Hát... mibe kerül ezt elbűvölni, de kéne hozzá rúna. Ami nincs. Az ilyen speszkóp egy rakét, de a Bianca is az. Lehetne erősíteni. Ja, ezek elkövettek idáig. Ja nem, hát ők voltak az első részben is. Hello. We shall be accompanying your expedition and providing the needed supplies. It's all quite exciting, isn't it? The thought of adventure does make me giddy. A kindred soul, surely. But I digress. Do you wish to peruse my wares, or perhaps make use of Sandal's unique talents? Enchantment? Just so. Let's see what you have. By all means. Kéreglató törpék. Orzavárban a törpék társadalma örömen kasztokba osztódik, melyeknek házai versenyeznek a hatalmat és tekintélye. De mindenről le kell mondani, hogy törpe elhagyja a kő területét és felszínre távozik. A szabad ég alatt mindenki egyenlő, vagy valami ilyesmi. Az igazság az, hogy a több ezer éves hagyományokat nem lehet olyan könnyen félredobni. No, a felszínen minden törpe egyenlő a régi kasztra való tekintet nélkül, sokan a felszínen is fenntartják a régi hivatalos besorolás szerinti rangjukat. A régi nemes házak több tiszteletet űgtek ki maguknak kaszt nélkülieknek, akik keresték volna az új lehetőségeket. A szegény nemes törpe a felszínen még mindig jobban hangzott, mint a gazdag alsóbrendű törpe megvetéssel. A kasztok fontossága a felszíni törpék társadalmát nagyjából két táborra osztja. Kálnás, akik ragaszkodnak a régi kasztjukhoz és rangjukhoz, ez tipikus a nemes és a kereskedő kasztok családjainál. És a feltörekvők, akik úgy gondolják, hogy Orzavar hagyományait a föld alatt hagyták, és maguk közül elé őket a napfényes világ. Orzavár generációi mindig is fenntartottak néhány köteléket az egy vérvonalból származó felszíni törpékkel. Felszínre hozzák az áruikat a rokonaiknak a mélyből. Líriumot és fémeket, hiszen a felszínen nem csak egy új életlehetőség a nyerészkedőknek, de egyben egy szent kötelesség. A legtöbb felszíni törpek készségesen elfogadja a számüzetést, és a kasztjuk elvesztésen még jobban szolgálják a házukat vagy a pártfogót. Mostani időkben számos felszíni törpek, különösen a feltörekvők szétszélettek, bankokat alapítottak, kereskedő céheket és szárazföldi kereskedő karavánokat. Tisztán a felszíni kereskedelembe ruháztak be és azzal spekulálnak. Ezek az új iparágak félelmetes forrásai a bőségnek, amely a konzervatív rokonok még mindig lenézik ezeket. Végül a gazdag felszíni törpék egy hatalmas egyesületbe tömörültek, megnyitva ez a számtalan ajtót. Hitelt adhatnak a törpekereskedőknek és véd nélkül munkalehetőséget az erős törpekereskedő kamara által. Néha így az egyének is átléphetik a korlátaikat. Akkor ők is ilyen törpék lettek. Kereskedésben jártasok, de hát mondjuk ez logikus is. Igazából.
I should take a trip to the country. Kirándulnunk kéne, hát mindenki szeretne kirándulni. Vörös lámpás negyed. Haha, hol vagyunk? Hollandiában, vagy mi? Ó, ez jó is lesz a Betaninak. Szerintem. Ja. Az importált körbot, az nem lett valami jó. Ez terület elhagyása. Igen, hagyjuk el területet, tündöklő rúzsa. Hát menjünk be ide is nézelődni. Törékeny, ez mióta két ennyi. Itt elég sok elírási hiba van a magyarításban, amúgy nem rossz a magyarítás, csak vannak benne elírások. Tehát ilyen stilisztikai dolgok vannak hibában. Nincs semmi. Sehol semmi. Na, itt egy láda végre. Tervrajz, villámrúna, na. Szerezte egy kézműves receptet, egy képzett kézműves elkészítő ezt a receptet fedez fel hozzá szükséges nyersanyagokat, hogy megrendelhessd a tárgyat. Igen, és az a jó, hogy a nyersanyagokat így az út közben cipeled, automatikusan oda pakolódnak, és nem úgy van, mint az előző részben, vagy akár talán, mint azt hiszem a 3-ba. Úgyhogy ez tök jó. Egyébként opáltöredék, zsákmány, hát általában a zsákmányt vagy eladhatjuk, vagy van olyan egy-két karakter, ha jól emlékszem, aki néha olyan küldetést ad, hogy kell ebből neki ennyi és ennyi, úgy, mint az Avernumban volt most nemrég. Aztán jó sokan vannak, basszus. Szóval innen jöttünk. Igen, akkor el tudok elmenni. Még hangulatosak ezek a szobák. Legalábbis nekem bejönnek. Tudti, hogy vagytok. Vele. De mit őriznek itt a nagy semmit? Do you ever wish you lived in Orzammar? Great ancestors, no. You know what Orzammar is? It's cramped tunnels filled with thug shit and body odor. And every person there thinks he's better than you because his great-great-great-grandfather made a water clock or something. But they're your people. Don't you wonder what it would be like? I have a good imagination. Why would I waste it on that? Not going to happen. Nem tudja kinyitni. Excuse me. Was I in your way? Not likely. Ő se tudja pedig. I don't think I can do that. Mi alapján tudnám képességgel? Bárba, és itt elvileg ezekben nincs. Ha így elég magas így is tulajdonságom, a 16-os dörzsöltség az nem elég. Minden 10. dörzsöltség után növekszik. Ja, hogy csak 10. után. Aha. Azt kell még adakozni. Ez meg kulccsal van zárva. Mindig ide be nem megyünk. Underfels. Underfels a döbbenetes végletek vidéke, a világ legmagányosabb helyezménye, a két veszedelem, a végsöpört rajta, a sztyeppik hatalmas területeiről teljességgel kiirtotta az életet. Errefelé még a tetemek sem igazán osztozzanak, mivel nincs se féreg, se róla, ami eljutna hozzájuk. Csórákkal teli vidék ez. Itt magasodik például a Merdén, amelynek oldalába útnünk gászi fehér, kitárt korús, öröklángot hordó szabarat vésték, és itt tekintileg kopárpusztákra a Weishaupt eleven sziklákból épült falu erődje is. Az Underfelsiek népére szintén a végletesség jellemző, a világ legszegényebb és egyben legrettegettebb népejük. A Weishaupt azt az volt az első részben, nem vagyok teljesen biztos. Ezek a portékák elő vannak. Porfíria. Gamlan. Nem, Louisine. Quintus. Azt hittem, hogy valakivel lehet beszélni többet is, de úgy látszik ennyi a hely. Nem egy nagy hely. Jó, majd még visszatérünk akkor. De
Ha itt kimegyünk, akkor mi van? Hát tudnánk menni jó sok helyre, basszus. Gamlen háza. Érdekes, hogy nem tudok innen elmenni. Valószínűleg csak a mellette lévő helyről. Lehet jött egy levél. Ja, igazából az a mi házunk, azt örököltük, ha jól emlékszem. Úgyhogy... arra voltunk, akkor erre megyünk. Dwarves aren't completely immune to magic, you know. Yeah. Oh, no. I meant there are at least 30 people in this town who'd murder my family over trade deals. Who has time to worry about apostates with a merchant's guilt breathing down your neck? Excuse me, in that case, I see. Itt van valaki, aki dumálni akar. Káptalan udvara. Sebastian, stop this madness. The Chantry cannot condone revenge, Sebastian. It is my right, my duty, to show these assassins there is nowhere in the free marches to hide. This is murder. No. What happened to my family was murder. Mi történt itten? Kiavásan, terület elhagyása, itt is el tudunk menni. Tehát akkor most itt vagyunk a felsővárosban. Még az alvilágot azt néha úgy is értik, hogy az úgy alvilág, hogy az alsó város rész. Tehát, Stay out of the shadows. There are 100 times more cut persons here than in Lowtown. maradjunk az árnyékba, azt mondja. Vízes méreggyűrű. Ez is csak zsákmány. Most megvizsgáltatok a különálló helyeket, hát találunk valamit. Hopp, itt egy titkos hely. Hát ilyenek is vannak. Amulett, oda lett. Ó, 15 támadás. Azt kinek adjuk? Hát szerintem azt én kérem. Inkább adjuk ennek. Ja, jól fog szivatni a puskával, pontosan és jól. De majd szerintem megírnak később ezek a helyek. Szerintem. Make her turn the gate on your child. Nincs semmi. Más. Tisztelendők táplája. Érdemes mindent bejárni, itt az elején olyan kevés pénzetek van, hogy ez fontos lesz minden. A fény dicséretének. Káptalan. Hát tetszenek ezek a töltőképernyők is. Ja, így tudok ott tovább menni, aha. Majd arra fogunk tovább menni. Some definition of the term. Nagyon sokat dumálnak ezek. Bőrvért. 54. Érdekes, és csak én használhatom. Igen, itt vannak ilyen megkötések ebben a részben, és egy kritika volt, hogy a cuccok tekintetével kicsit le van korlátozva egy csomó minden. Súlyos bűnt követtek el minden szabad gondolkodás, férfi és nőre szabadja függeni a Stark Family Vale uralkodó családot. Az én családommal brutálisan meggyilkolták a karonűvel legfiatalabb csecsemőig. Ezt a vérszárást a Flint zoldos társaság követte, így ezenre a vérdiat tűzött ki minden egyes Flint társasági zoldos fejére, Kirkwall-al szomszédos területeken.
Hát, elfogadjuk. Ha annyi küldetésünk van most így a DLC-kkel együtt, hogy... It's sunnier here, and nobody calls me my lord. I think I can live with that. Oké, akkor itt is van még ez a Kirkwall felsőváros. Kirkwall felsőváros. Mikor a Tevinter impériumban nagyban virágzott a rabszolgakereskedelem, Kirkwall állítja boldogan úszott a kapcsiság álmában. A felsővárost a vagyonos rabszolgakereskedők számára építették, ragyogó kúriák emelkedtek a hatalmas sziklafalak határai mögött oldalán az ébredő tengerrel. A alsóváros megalapult a másik oldalon, amikor a rabszolgák a felsőváros gazdagságának kifosztásán és elpusztításán segítette. Manapság felsőváros kiemelkedő építményei közül a torony, otthona az uralkodó bárónak, és a káptalan otthona a főpapnőnek, és egyben központja a város vallásának is. Mindkét létesítmény egészen új, mivel egykoron a gazdag magiszterek laktak itt, és újjáépítették, és átalakították a felkelés után. Nem tudok bemenni valahogy. Ja, de. Na, érdemes mondottabb minden zúgra figyelni. Könnyű sisak. Na, fel is tudom húzni. Nem? Ja. Szuper. Nincs semmi. Ezért nem megyünk be. Itt lehet elmenni ezt a toronyhoz. Ha jól tudom. Oda nincs semmi. Itt van a vezetőség gyakorlatilag a báró tornyán, de most gyere, még nem megyünk erre se. Csak összeszedjük ami van, meg fölveszünk a küldiket. El kell mennem egyébként a borotvákot is, már jó pár napja nem voltam. No, nézzük, van-e még itt valami valahol. Nézd össze azt a részt. Nincs semmi. Van valami Jean d'Arc, vagy mi? Jean-Luc köpenyei. Mi ez? Ja, itt is el lehet adni dolgokat. Úgy azon eladja a dolgokat, úgyhogy oké, mi van itt neki, ami érdemleges? Amulett. Minden túl drága. Köntös, mondjuk ez a mágusnak nem lenne rossz. De érdekes, hogy ezt tudom csak én fölhúzni, ez furcsa számomra. Érdekes. Mindegy, most még nem nagyon van pénz, úgyhogy... Na. Nem lenne rossz, csak az a gond, hogy... Hát lehet, hogy ezeket is eladom. Egyelőre. És majd ha akarok jobbat, akkor veszek. Jobbat. Olaf páncéljai. Törpes is a... Hát gyengébb. Legalábbis mindegyiket csak én húzhatom fel. Van kicsit egyszerűsítve a dolog. Jó, akkor ezt is hagyjuk egyelőre. Another Ferelden Street rat. Are you here to waste my time, or do you actually have coin to spend? Are you an armorer? A weaponsmith? My stock is varied. What all my Ez weapons Orlé szerintem. Azok franciásan beszélnek. My distinguished patrons. See for yourself. Vegyes volt. Na, ez viszont jó lenne ennek. És nem jobb a rúnázat bot. Mondjuk a bűvös bot, az persze még jobb, ez mondjuk még jobb, de ennek fizikai sebzése van, mondjuk az nem a legjobb szerintem. Kesztyű. Az jó lenne nekem. De ez gyenge. Úgyhogy marad. Amulett. Ez is gyengébb.
Ezt viszont már meg lehet venni ennek is. Hát nem tudom most mennyire éri meg. Hogy áll a rúna. Hát... ott legyen. Akkor ezt adom inkább oda magamnak, ezt meg a Betaninak. Tehát ez megy a Betanihoz. Ez pedig hozzá. Egyelőre ennyi. Terület elhagyása. Itt sincs semmi. Most elvileg mindent bejártunk, innen kezdtünk, bejártam, innen. Elvileg mindenhol voltam. Még ezzel dumálunk egy jót. És akkor majd legközelebb a káptalanba, illetve a toronyba folytatjuk majd utunkat. Long time no see, my friend. Worthy, when did you get back into town? Worthy. Just a month or so ago. Things didn't work out in Orzammar. You aren't still working for a Thenwall, are you? Your year must be up by now. I'm looking to become an explorer, of a sort. I heard. Bartrand's hard to take, but his information is usually good. Hard to take? That's putting it mildly. Tell you what, I still have my old contacts. You need some rune crafting done, I can arrange it for you. Take care, Hawk. Don't get dead. Feloltották kézműves állomást, ahonnan tárgyakat rendelhetsz, ha rendelkezzen megfelelő recepttel a nyersanyag. Ez az álmos már lehetővé vált a katonában is. A rúnák rendelése. Ha rendelhetsz rúnákat, ha felfedezted a megfelelő nyersanyag forrásokat, recepteket. Azok a források, amelyeket már felfedezte, állandóan elérhetőek a kézműves számára, de megrendelés pénzbe kerül, miután megrendelte egy rúnát, használhat a bűvölő segédeszközt, Hawk. Katonával. Ez jó lenne, egy fegyver rúna, amely a villám erejét, ezt be tudnám rakni. Bianca nevű kis... mi a francba? Nyilkuskával. Hát... nincsen elég pénzem. Sajna bajna. Úgyhogy egyelőre ez nem történik meg. Na benézzük akkor a kápolnába, de azt majd már csak a következő videóval fogjuk szerintem bejárni. Káptalan udvara, merre is volt? Vagy itt is el tudok menni a káptalanhoz? Itt van káptalan, akkor nem is kell oda sétálgatnunk most már. Tehát innen fogjuk folytatni, addig is búcsúzom tőletek, sziasztok!